Sziasztok, Gameplay Immo vagyok, és ez pedig a bejelentő videóm, amiben elmondom nektek, hogy elkezdtem a csatornámat, már töltöttem is fel egy TFS videót, és azon gondolkoztam, hogy eközben, hogy igen, a TFS videót tudom kicsit gondoskodni. Angol, mindegy, bocsánatot kérek. Azon gondolkodtam, hogy talán hogyha ilyen 20 feliratkozom lesz, akkor nem csak gameplayről meg Minecraftról fogok majd videót csinálni, hanem másról is. De egyelőre még csak arról fogok. Szerintem fogok csinálni egy túlélőt, egy hardcore-t, vagy ilyen tesztons építményeket, vagy valamit. Vagy ilyen végigjátszós mapokat. Vagy valami más például. Attól függ, hogy hány tekintőm lesz, és hány megtekintőm és feliratkozom lesz. Hogyha meg lesz a kívánt eredmény, akkor talán még a feliratkozók közül, akkor talán még meglepetésre is kedveskedek nektek, de addig nem valószínű. Szóval nem olyan biztos, még semmi se. Ne. Hát igazából nagyon más modellvel nincs is, mert erre épül ez az egész videó, csak hogy bejelentsem, hogy ennyi volt, és ennyi is lesz. Szóval, hogyha nagyon különleges gameplayeket akartak, akkor mondom, iratkozzatok fel rá YouTube-on, és ha feliratkoztatok, akkor majd mondtam már a kívánt mennyiségnél, megadom az e-mail címem, küldhetek, hogy miről kéne gameplayt csinálni, és ha nekem is tetszik és elfogadható, akkor talán még én is csinálom a gameplayt, de nem olyan biztos, csak lehet. Mert nem szeretnék azért minden szarságot a gépre rakni. Nem mintha a játék szar lenne, csak értitek mire célzott. Meg hosszú idő, és én nem szeretem a hosszú időket. Na mindegy. Szóval szerintem ennyi lett volna mára. Köszönöm a figyelmet, és sziasztok! Pápá.